Miután az első fuvart elvittük, kaptunk megint dobozokat. De hogy ne legyen annyira unalmas, a dohánygyár valahogy szerzett olyan dobozokat, amik egy kicsivel nagyobbak, mint amiket eddig éveken keresztül használtunk. Ez azt jelenti, hogy a bálák, amiket eddig készítettünk, nem fognak beleilleni a dobozokba. De ez most egyelőre kisebb probléma, ugyanis egyre párásabb az időjárás. Reggelente mindig köd van, sőt néha még napközben is. Az udvarban már nem is lehetett egyáltalán. Annyira nedves volt a dohány, de bent a disznóolban még határeset volt. Ez volt az utolsó nap, mielőtt le kellett állnunk a köd miatt. Néhány szálon a legfelső levél még nem száradt meg teljesen. Nem csak itt az ólban, hanem mindenütt vannak ilyenek. Ezeket a leveleket külön rakjuk, itt vannak kiderítve a betonrácson. Most már látszik, hogy dolgoztunk, ugyanis falu szerte egyre inkább szaporodik a dohányszár. Van egy rakás itt, aztán egy másik itt, néhány házzal arrébb még egy, majd a disznóhol udvarán egy újabb. Sőt, még a járáson is egy elég nagy. Már egy hete nem dolgozunk, azóta folyamatosan éjjel-nappal köd van. Nem is láttuk a napot egyáltalán. Az se biztos, hogy még megvan, úgyhogy most megpróbáljuk megkeresni.
Úgy látszik, a helyén van, ráadásul süt is. Ez megnyugtató. Egy felhő sincs az égen, csak néhány repülőcsík. Ugyanis az összes itt van lent, a légkör alsó 400 méterében. Egyébként itt nem mozog a kamera, csak úgy látszik, ahogy a köd lassan áramlik alatta. Eddig ez a legnagyobb levél, amit találtunk. Nyilván nem a legszebb, de kétségtelenül a legnagyobb. 66 centi hosszú. Ismét jelentkeztek a gyárból. Megint vihetünk dohányt. Ez azt jelenti, hogy megint a dobozokba kell rakni a bálákat. Ahogy korábban említettem, ezek nagyobb dobozok, ezért nem csak egy bálát rakunk bele, hanem másfele. Ez nyilván kicsit bonyolítja a munkát, főleg, hogy most már még arra is vigyázni kell, hogy ne keverjük össze az anyadohányt a hegy vagy az aljdohánnyal. Csak egyfajta bálákat tudunk párosítani. ...300 bála volt, tehát 200 doboz lesz.
never let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Ezeket már nem teherautó viszi majd, hanem mi. Egyenesen a kocsikkal. Ezért úgy kell felrakni, hogy kibírják a 30 kilométeres utazást.
2 kisebb kocsira összesen 90 kerül, a 2 nagyra pedig 110. Mivel reggel fél hétre kellett odaérni, 5 órakor indultunk, így az út teljes sötétségben és ködben történt, ezért videó sincs róla. Arról viszont már van, ahogy a targoncával szedték le a dobozokat a gyár udvarán. Visszafelé ismét hoztunk üres dobozokat. Az eredményekről még az utolsó szállítás után lesz szó. Egyelőre nem tudunk mást tenni, mint várni a naposabb időre. Iratkozzatok fel a csatornára, és tartsatok velünk a következő részben is.